Szombat-vasárnap videós találkozó volt most hétvégén, és képzeljétek el, hogy szombaton a szombati nap videós találkozó második felvonásán elkezdett egy helyen fájni a hátam. Olyan volt, mintha így becsípődött volna, vagy valami. Ja, hát úgy voltam vele, ez máskor is előfordult, hát miért ne fordult. Köszönöm szépen, Samu Jakab az ajándékozást. És hogy képzeljétek el, hogy egyre jobban elkezdett fájni, és amikor már jöttünk haza a videós találkozóról, akkor itt elkezdtem érezni. Itt, ezen a területen. Itt ezen a területen, és így egyre erősebben, és így elkezdett így lefele menni a hasamra, a fájdalom, és nem tudtam, hogy hol fáj, tudod, amikor megy az egész mellkasod és hasad fáj, és fogalmat sincs, hogy most hol, mert mindenhol. Úgyhogy hazajöttem, ugye pihenni akartam, mert vasárnap ismét ugye videós találkozó volt, de annyira nem tudtam pihenni, hogy akkor rávett, hogy menjünk el a sürgősségire, mert hogy ő szeretné, hogy menjünk, mert látja, hogy nagyon rosszul vagyok. Ugye én olyan makas vagyok, hogy amíg le nem szakad valamelyik végtagom, addig én nem megyek sehova, nem hogy orvoshoz. De azért jó, hát Ráhelnek nem lehet ellenállni, ezért azt mondtam, hogy jó, menjünk. Köszönöm szépen, mindjárt beolvasok mindent. Elmentünk a sürgősségi osztályra, körülbelül olyan 23 óra éjfél körül értünk oda, és hát akkor, hát is, arra gondoltam, hogy fú, úristen, itt hallod, most ilyen 6-7 órát kell majd várni, mert hát mégiscsak sürgősségi, Budapest ugye egészségügy, de ahhoz képest elég hamar fogadtak, tehát így meg is lepődtem, hogy na, haladunk, mi van? És akkor ugye bementem, egy tök jó fej doki volt egyébként, tényleg nem akarok túlozni, jó fej volt, kérdezgetett, hogy mizu, és akkor elkezdett ott mindent rajtam csinálni, EKG-tól kezdve, vérvételtől kezdve, kétszer is vettek tőlem vért, egyet innen a kezemből, mondjuk az elég érdekes volt ebből a kézből vért venni, szegény nővér egy óráig itt tapogatott, mondtam, ez az micsoda jó masszást kapok itt, vagy 5 percig itt próbálta, tudod, itt ezt így ki, hát mondom, igen, velem lesz gond, de végül sikerült, úgy megtaláltuk, és ugye innen is vettek vért, meg egyet innen hát ez mondjuk nem volt kellemes. Mindegy, túl voltunk rajta, akkor röntgenvizsgálat, itt elkezdtem tehát mindent megcsináltunk, és mondták, hogy a laborra kell majd várni. Na, onnan kezdve elkezdtünk várakozni, szegény Ráhel már ott elaludt a székbe mellettem, erről ugye Instán posztoltam is ilyen képeket, csinált rólam Ráhel egy képet, hát mondom, ne vicceljen már, hát egy képez kell ilyenkor, hát akkor nem is lennék youtuber, hogyha nem fotózkodnám magamat a kórházba. Aztán igazából utána nem is tudtam nagyon írni, mert lemerült a mobilom, mert mind a ketten úgy indultunk el, végig vittük magunkkal a töltőt is, meg minden, de hát ott bedugni valamit. Na mindegy. A lényeg az, hogy valami nincs rendben az emésztési gyomor szerkezetemmel, öregszek, gyerekek, meg fog halni, ez az igazság. Nem. Most jelenleg már annyira nem fáj a hasam, de még mindig érzem, de remélem, hogy még egyszer olyan fájdalmaim nem lesznek, mert nem akarok még egyszer oda eljutni. A lényeg az, hogy ezen a héten még el fogok menni ilyen magán kivizsgálásra, igaz, hogy az sok pénzbe fog kerülni, de én meg akarom tudni, hogy mi van velem, mert szerintem valami van. Úgyhogy remélem azért annyira nem gáz a helyzet, remélem csak valamire allergiás vagyok, vagy valamire érzékeny vagyok. Nem tudom, bocsánat, hogy sokat beszélek, de most jól vagyok, itt vagyok, remélem többször ez nem fog velem előfordulni, azért most már azért jó ideje oda is figyelek az étkezésre, meg minden, tehát, hogy nem tudom gyerekek, ne haragudjatok, tehát, hogy nagyon rossz érzés volt, de azért vasárnap kemény 2 órát aludtam, és elmentem a videós talira, mert hát azért az embereket nem akartam ugye megbántani senkit, mert hogy most... valaki messziről jön, érted? Tehát szombaton is a videós találkozón, a budapesti videóskálon oda jött valaki, és azt mondták, hogy Erdélyből jöttek csak miattam. Én nem nagyon tudtam volna ezt így, hát hogy mondjam, ezt így... Érted, hogy most valaki vasárnap csak miattam jön el a rendezvényre, én nem, valahogy én ezt le kellett győznöm, úgyhogy 2 óra alvással elmentem vasárnap, és hát végigcsináltam a tegnapi napot. Erős volt, de mindent a kedves közönségért, ugye? Hát, ja. Úgyhogy ez van, jól vagyok, most azt mondom, hogy stabil vagyok, mint a forint, de nem szeretném, hogy ebből baj legyen, meg mindenképpen ki akarom deríteni, hogy mi van. Úgyhogy ja, a magánrendelésekre fogok járni, mert most a simába kb. Most bejelentkeznék, és akkor 20-24 nyarára már talán foglalkoznak is velem. Aztán igazából én nem, tehát itt is várakoznom kell, majd ebbe biztos vagyok, de talán kevesebbet. Úgyhogy, ja, jól vagyok, köszönöm szépen a kérdéseteket, nagyon kedvesek voltatok, hogy így aggódtatok meg minden, de nem kell, Péter itt van, töretlen, max felvágják a gyomrom, mi van abban? Semmi, hát most...
Csak nem, na, csak nincs ilyen. Én egyébként csak a Ráhel miatt mentem el, aztán lehet, hogy amúgy most ő így tényleg legközelebb nem kéne ilyen makasnak lennem, és tényleg, hogyha azt mondja, hogy menjünk, akkor menjünk, mert lehet, hogy most ez most így legalább így kiderül időben, nem? Na mindegy, a lényeg az, skacok, hogy itt vagyunk, élőzünk, és horrort fogunk élőzni, mégpedig nem is akármilyen élőt, ugyanis a Chill Arts nevű